A 19. században Európa globális vezető szerepe még megkérdőjelezhetetlennek tűnt. A tengeren túli gyarmatokkal rendelkező nyugat-európai államokban megerősödött az a politikai szándék, hogy gyarmataikat még szorosabb gazdasági és politikai függésbe vonják, létrehozva egy-egy gyarmatbirodalmat. Megkezdődött az Európán kívüli világ érdekszférákra osztása, vagyis az imperializmus kora. Az európai országok közül Olaszország és Németország csak a század második felében vált egységessé, így későn bekapcsolódva a hátrányban maradtak a gyarmati világ felosztásakor. Az iparilag legdinamikusabban fejlődő Németország ezért követelte a gyarmati területek újrafelosztását, aminek elmaradása 1914-ben az európai országok között kirobbanó első világháború legfontosabb oka lett. A 4 évig tartó világméretű katonai konfliktusban résztvevő államok ekkor két nagy szövetségi rendszerbe tömörültek. Az Antant hatalmak legerősebb államai Nagy-Britannia, Franciaország és az Orosz Birodalom, a vele szemben álló központi hatalmak legjelentősebb országai Németország, az Osztrák-Magyar Monarchia és az Oszmán Birodalom volt. A gazdasági érdekeinek védelmében hadba lépő Egyesült Államok segítségével az Antant megnyerte a háborút, és a vesztes Németország képviselői 1919. június 28-án aláírták a Versailles békeszerződést. Azt a szerződést, amely inkább diktátumnak tekinthető, hiszen a német küldöttség a részletek kidolgozásában nem vehetett részt. A német császárságot és szövetségeseit a háború egyoldalú felelősének jelölte meg, és a német államot területek átadására, a fegyveres erőinek leszerelésére és a győztes hatalmak felé jóvátétel megfizetésére kötelezte. A német társadalom többsége a Versailles békeszerződést megszégyenítő büntetésnek látta, és a pontjait igazságtalannak tartotta. A békeszerződés alapvetően hibás elképzelései, amellyel Franciaország és Nagy-Britannia vezetői meg akarták fosztani Németországot nagyhatalmi helyzetétől, és az általa teremtett feszültségekkel tele európai helyzet 20 évvel később a második világháborúhoz vezetett. A Versailles békét követő 10 év rövid ideig tartó politikai és gazdasági konszolidációt jelentett Németországban, aminek azonban a gazdasági világválság évei véget vetettek. A válság okozta általános társadalmi elégedetlenséget a karizmatikus vezetőképét mutató Adolf Hitler és pártja, a nemzetszocialista német munkáspárt a népszerűségének növelésére használta. A náci párt választási győzelme és Adolf Hitler kancellári kinevezése új politikai helyzetet teremtett Németországban, és megkezdődött a demokratikus rendszer elemeinek lebontása. A harmadik birodalom néven is ismert náci állam totális diktatúrává vált, és a német külpolitika irányítása Adolf Hitler kezébe került. Hitler kezdetben a Versailles rendelkezések semmisétételét tűzte ki célul, de nyíltan megfogalmazott víziója volt a minden német egy államnemzetben egyesítése és a németek keleti terjeszkedésének igénye is. Adolf Hitler új szemléletű külpolitikája az európai hatalmi egyensúly megbomlásával fenyegetett, ezért egyértelműen szembe helyezte őt az angol és francia érdekekkel. A keleti élettér elmélet megfogalmazása és a kommunista ellenes náci ideológia pedig a Szovjetuniót tette ellenfelévé. Hitler külpolitikai céljait csak más országok rovására valósíthatta meg, ami elkerülhetetlen konfliktushoz vezetett, ezért a vezető európai nagyhatalmakkal szemben szövetségesekre volt szüksége. Az egyik ilyen szövetségest Benito Mussolini nagyra törő álmokat szövő fasiszta Olaszországában találta meg. 1936-ban létrejött a Berni-Róma tengely, amely a két ország érdekeinek szerződésbe foglalt elhatárolását és politikai, katonai együttműködését jelentette. Míg ugyanebben az évben megkötötték Németország és Japán Szovjetunió ellenes egyezményét, az Antikomintern paktumot, amihez Olaszország is csatlakozott, ezzel létrejött a második világháborút kirobbantó államok hatalmi tömbje. A nemzetközi események alakítását ezt követően egyre erőteljesebben vette át a két fasiszta állam. A nyugati demokráciák, Nagy-Britannia és Franciaország egy újabb nagy háború elkerülése miatt bizonytalankodtak, és az engedékenység politikáját választották. Hitler ezért látványos sikereket ért el a Versailles korlátozások megszüntetésével, és a tévedhetetlen vezető látszata alakult ki róla hazájában. Az ellenállás hiánya ráadásul felbátorította Hitlert, hogy követeléseiben egyre tovább és tovább menjen. Az egyik legfontosabb célja az önálló, német nyelvű Ausztria Németországhoz csatolása, az Anschluss volt. Az évek óta zajló propagandaháború és erőszakos események ellenére azonban az osztrák lakosság jelentős része ezt ellenezte. 1938 tavaszán a csatlakozásról szóló népszavazás előtt Hitler hadseregével inkább bevonult Ausztriába, erőszakosan kikényszerítve Ausztria csatlakozását a harmadik birodalomhoz.
A nagy német nemzetállam elvének értelmében Hitler újabb igényét Csehszlovákiával szemben fogalmazta meg, és a német többségű Szudétavidék önállóságát követelte. Ez azonban már egy nemzetközi konfliktus veszélyével fenyegetett, ezért egy európai nagyhatalmi konferenciát hívtak össze a kérdés rendezésére. 1938. szeptemberében a Müncheni Egyezmény Németországnak adta a Szudétavidéket, továbbá a magyar és lengyel területi igények teljesítésére is lehetőséget teremtett német-olasz döntőbíráskodás mellett. Bár a Müncheni Egyezmény nyomán érvényesített követelések zöme jogszerűnek tűnt, hiszen elfogadható etnikai elvekre épült, a következménye mégis háborús katasztrófához vezetett. A nyugati nagyhatalmak Csehszlovákiát, a korábbi szövetségesüket cserben hagyták, és veszni hagynák azt a közép-európai védelmi rendszert, amit Németország ellenében a Versailles békerendszerrel egykor felépítettek. A Müncheni Egyezmény, valamint a magyar és lengyel területi igényekről szóló bécsi döntés elindította Csehszlovákia kettészakadását, amelynek nyugati felét Cseh-Morve protektorátus néven Hitler a harmadik birodalomhoz csatolta. Ezután 1939 kora tavaszán Adolf Hitler figyelme Lengyelország felé fordult. 1919-ben a Versailles békeszerződés Danzig kikötővárost elszakította Németországtól, hogy Lengyelország számára szabad tengeri utat biztosítson a Balti-tengerhez. A két világháború között különleges jogállású város lakossága 95%-ban német volt, ezért Hitler ismét az etnikai elvre hivatkozva Danzig városának átadását és az úgynevezett Danzigi folyosó megnyitását követelte a lengyelektől. A német törekvések láttán Nagy-Britannia és Franciaország politikusai számára már nyilvánvalóvá vált, hogy a megbékéltetés politikája megbukott, ezért garanciát vállaltak Lengyelország függetlenségének megvédésére. A brit és a francia diplomácia arra is kísérletet tett, hogy szövetséget kössön a Szovjetunióval, de a béke fenntartásában a kommunista vezető Sztálin nem volt érdekelt, ezért az meghiúsult. Sztálin egy új európai háborúban a szovjet terjeszkedés lehetőségét látta, ezért csak a korabeli közvélemény számára volt váratlan esemény, hogy 1939. augusztus 23-án a német külügyminiszter Joachim von Ribbentrop moszkvai látogatása után a szovjet külügyi népbiztossal, Vyacheslav Mihajlovics Molotovval szerződést kötött. A Molotov-Ribbentrop paktum nyilvános része egy meg nem támadási szerződés volt, ugyanakkor a titkos részében a két nagyhatalom Európa keleti felére befolyási övezeteket állapított meg. Gyakorlatilag Lengyelország, valamint a balti államok felosztásáról döntöttek. Egy héttel később, 1939. szeptember 1-én ez alapján indult meg a német haderő támadása Lengyelország ellen. Nagy-Britannia és Franciaország előbb ultimátumban követelte a hadműveletek leállítását, majd szeptember 3-án hadat üzent a harmadik birodalomnak, ezzel kitört a második világháború. A 20. század újabb nagy háborúja, amelyben közel 70 nemzet vett részt, európai, ázsiai és afrikai földrészeken zajlott, és a harcokban a tengelyhatalmak és a szövetségesek álltak egymással szemben. A tengelyhatalmak kifejezést a német szövetségi rendszerhez tartozó államok megjelölésére használjuk. Az elnevezés Benito Mussolini-től ered, aki az 1936-ban létrejött német-olasz együttműködés aláírása után használta a tengely kifejezést a formát öltő szövetségre. Ezt egészítette ki a még ugyanebben az évben megkötött német-japán-szovjet ellenes szerződés, amihez 1937-ben Olaszország is csatlakozott. A három tengelyhatalom szövetségét rögzítette az 1940-ben aláírt három hatalmi egyezmény, amelyben kölcsönösen elfogadták egymás vezető szerepét, Németországét és Olaszországét Európában, Japánit a távol-keleti térségben. A tengelyhatalmak további szövetségesei, köztük Magyarország, később kétoldalú szerződéssel csatlakoztak az egyezményhez. A szövetséges hatalmak azok az országok voltak, amelyek együtt küzdöttek a tengelyhatalmak ellen. Köztük a legjelentősebbek Nagy-Britannia, az Amerikai Egyesült Államok és a Szovjetunió volt. A brit háborús kabinet élén az 1940-ben miniszterelnökké választott tapasztalt katona és politikus Sir Winston Churchill állt. Ő vezette a tengelyhatalmak legyőzésére irányuló brit erőfeszítéseket, nagy hatású beszédei pedig óriási mozgósító erőt jelentettek a szövetséges erők és a brit lakosság számára. Bár a világháború kirobbanásakor 1939-ben Németország és a Szovjetunió meg nem támadási szerződést kötött egymással, a két nagyhatalom kölcsönös bizalmatlansága egyáltalán nem múlt el. Sztálin tanácsadói hosszú ideje tartottak egy német támadástól, hiszen a náci ideológia antikommunista volt, és a német élettér megteremtésének szükségességét Adolf Hitler már a Mein Kampf című művében is részletesen kifejtette. Adolf Hitler pedig attól tartott,
hogy a brit miniszterelnök Sir Winston Churchill végül megoldást talál majd az összefogásra Sztálinnal, és két tűz közé szorítja a harmadik birodalmat. Hitler ezért elrendelte a keleti villámháborúról szóló haditerv kidolgozását. A Barbarossa hadművelet alapján a tervezethez képest másfél hónapos késéssel 1941. június 22-én a német hadsereg egy addig soha nem látott méretű és intenzitású hadjáratot indított a Szovjetunió ellen. A megtámadott Szovjetunió ezzel a szövetségesek oldalára került. Az Egyesült Államokat az első világháborúban elszenvedett tragikus veszteségeiknek az emléke és a nagy gazdasági világválság okozta belső nehézségek is óvatosságra késztették. Bár Európában a német csapatok megállíthatatlanul törtek előre, az amerikai közvélemény és így az 1933-tól hivatalban lépő Franklin Delano Roosevelt elnök is az izolacionizmus, vagyis az Egyesült Államok távolmaradását támogatta a kibontakozó európai konfliktustól. 1941. december 7-én azonban Japán meglepetésszerű támadást indított egy amerikai katonai bázis ellen Pearl Harborban, ami egy csapásra megváltoztatta az amerikai közvéleményt. Az Egyesült Államok hadat üzent a tengelyhatalmaknak, és a világ legnagyobb ipari potenciáljával rendelkező állam belépett a háborúba. Remélem érthető volt és segített ez az összefoglaló. A videó leírásában extra gyakorlási lehetőséget is találsz az érettségéhez. A linkre kattintva megjelenő űrlapon az összes eddigi, ehhez a témához kapcsolódó érettségi feladatot meg tudod oldani, és a végén a jó megoldásokat is megnézheted. Ha tetszett a videó, akkor iratkozz fel a csatornára, ahol hasonló és lényegre törő összefoglalókat találsz az egyetemes és magyar történelem legfontosabb érettségi témáiról. Jó munkát, sok sikert!